A terhességi viszketés az a várandóság alatt megjelenő új viszketés. Tehát eddig nem volt, várandósan elkezdődik. 2021-ben történt egy sajnálatos eset, amikor volt egy jogász nő, aki sajnos így elvesztette a gyermekét. Ment egy rutin vizsgálatra, és hirtelen azt látták, hogy ez a gyermek ez már nem él. Ez nagyjából majdnem a terhesség vége fele volt. És ő akkor ezt a gyászát meglepő módon jogász létére nem egy perbe érte ki, hanem ő azt mondta, hogy ő ezt igenis föl akarja karolni, akar ennek teret adni Magyarországon, és elment mindenhová, és elérte azt, hogy ma Magyarországon egész sok helyen már meghatározzák ezt az EPE-sav szintet. Addig nem volt elérhető. A magánlaborok is kizárólag úgy vállalták, hogy ha 2-3 hét múlva tudnak eredményt adni, ami praktikusan egy terhességben használhatatlan volt. Kb. A terhesek 20%-a viszket valahol. Valamikor a terhesség alatt csak ahhoz köthető, semmi máshoz. Ebből a 20%-ból kb. 1-1,5% az, akinek valódi terhességi kolesztázisa van, terhességi epepangásnak mondják magyarul. Ennek az a tünete, hogy tenyereken, talpakon kezdődik viszketés, elsősorban éjszaka fokozódik, nem tud tőle aludni a kismama, de ugye sokszor banálisnak tűnhet, ezért a kismama adott esetben meg se említi, hogy neki van viszketése, vagy hogy ő neki ez a panasza, mert úgy szégyelli is, hogy most viszketés, hát ezzel a nőgyógyászt miért terheljem. De ez egy komoly betegségnek lehet a tünete, mert ez a terhességi epepangás, ez viszketéssel, májenzim emelkedéssel és EPE-sav szint emelkedéssel jár. Na most ebből a háromból, ami legfontosabb orvosilag nekünk, az az EPE-sav szint, mert ez az egész betegségnek, ez egy jelző indikátora, egy fő mutatója. Az történik ilyenkor a kismamákban, hogy alapvetően mindenkinek a vérében van EPE-sav, és a magzatban is így van EPE-sav, és normál esetben a magzatban lévő EPE-sav az a méhlepényen keresztül kijön az anyába, az anya ezt kiüríti, és nincs semmi baj. Amikor valakinél terhességi epepangás van, akkor megfordul ez az áramlás, és a magzatban felhalmozódik az EPE-sav. És ez az EPE-sav, ez ott csinál szövődményeket, csúnya dolgokat, komplikációkat okoz. Ezek közül a komplikációk közül vannak súlyosabbak és kevésbé súlyosak. A legsúlyosabb az, hogyha méhen belül a magzat elhal. Ez nyilván ez egy abszolút elkerülendő szövődmény. Ezen kívül a koraszülést is okoz, illetve okoz még mekóniumos magzatvizet, amikor a magzat belekakil a magzatvízbe. Na most ezek a szövődmények egyedül az EPE-savval mutatnak összefüggést. Tehát minél magasabb az EPE-sav, annál nagyobb az esélye a méhen belüli elhalásnak, koraszülésnek és a mekóniumos magzatvíznek. Tehát a EPE-sav szint és a viszketés mértéke nem függ össze. De a viszketésnek mindenképp jelen kell lennie ahhoz, hogy ki lehessen mondani ezt a diagnózist. A tenyér és a talp viszketés az a legjellemzőbb, legtipikusabb tünet. De vannak úgynevezett atípusos esetek, amikor has, mellek, mellkas, hát, comb viszket, és nyilván azokat is érdemes kivizsgálni, vagy EPE-sav szintet mérni, amíg a viszketés fennáll. Akár kismértékű viszketés, ha konstans, fönnáll, el kell menni szakemberhez. Ha érzi az ember, hogy este fokozódik, nem tud tőle aludni. Nyilván van, hogy egy minimális viszketésnél is látjuk azt, hogy extrém magas az EPE-sav, ezzel teendőnk van. Van, hogy nagyon magas viszketésnél sem látjuk azt, hogy emelkedne az EPE-sav. Tehát nem áll egymással összefüggésbe. A megoldás az az, hogy mikortól fönnáll a viszketés, onnantól kezdve EPE-sav szintet kell mérni rendszeresen. Nem elég egyszer és megnyugodni, mert a viszketés akár 2 héttel, 3 héttel is megelőzheti az EPE-sav szint emelkedését. Így van egy úgynevezett ablakperiódus, amikor viszket az ember elmegy, megnyugszik, és egy fals megnyugvás van. Ezért rendszeresen kell ellenőrizni. Bizonyos EPE-sav szint érték fölött, ez a 100-as szint, ott már szóba jön az, hogy a várandóságot lezárjuk. Ez azt jelenti, hogy egy orvosilag indított koraszülésről is akár lehet szó. Ami ezen felül vannak gyógyszerek is. Ezek a gyógyszerek elég
sok kérdést vetnek föl azzal kapcsolatban, hogy van-e bármi ráhatásuk a magzati szövődményekre. Így biztonságos gyógyszert nem tudunk ajánlani, amivel biztosan megvédhetjük a magzatot. Hogyha ez időben kiderül, akkor kellő menedzseléssel ez 100%-ban meg tudjuk védeni a magzatot, illetve ugyanolyan szövődményrátával dolgozunk, mint egy amúgy teljesen normális terhesség esetén. Ami még fontos ez a témához, hogy az ilyen rutin prénatális diagnosztika, amit jelenti az NST vizsgálatot, az ultrahangvizsgálatot, az áramlás ultrahangvizsgálatot, azok nem segítenek kiszűrni ezeket a szövődményeket, ezt kizárólag az epesav szinten lehet kiszűrni. Itt az anyai epesav szintet nézzük. Azaz a kismamának egy vérvételből áll. Csak bizonyos, tehát egy egész sokszor kell ismételni, emiatt lehet esetleg kellemetlen, de azt hiszem, hogy várandóság során ennél jóval extrémebb vizsgálatok is vannak.